úrnak, köszönjük minden egybegyűjtett, ezzel a mai tanácsülést megnyittuk. Jelenleg átérnénk a napirendi pontokról, a munkaülés jegyzőkönyvének, ha valakinek van hozzáfűzni valója. Ha nincs, akkor szavazzunk ki, ha mellette elfogadjuk a munkaülés jegyzőkönyvét. Tartózkodik valaki? Nem voltunk. Ellene? Két tartózkodik. Megkérem a dolgálmostól, hogy a mai ülésnek a napirendi pontokat mutassanak. Kedves képviselőasszony, jegyzőasszony, képviselő urak, szeretettel és tisztelettel üdvözlöm Önöket ezen a mai októberi rendes tanácsülésünkön. Egy 7 pontból álló napirendet terjesztettem elő, ebből a 6. és a 7. pontot visszavonom, és ezért az 5 napirendi pontot a következőképpen javaslom elfogadásra. Az első napirendi pont keretében javaslom, hogy Balatonváros költségvetését módosítsuk. A második napirendi pont keretében javaslom, hogy változtassuk meg a tavaly elfogadott 72-es számú tanácshatározatunkat, amely sürgősségi segélyek kiutalásáról szól bizonyos kategóriájú esetek számára. A harmadik napirendi pont keretében javaslom, hogy hozzáférési jogot biztosítsunk az inkubátorházunk kéményéhez az Orange Romania cég számára jelerősítő antennák felszerelése céljából. A negyedik napirendi pont keretében javaslom, hogy módosítsuk a 64-es határozatunkat 2020-ból, amellyel a helyi tanács képviselőit nevesítette az önkormányzat az iskolák vezetőtanácsába. A 5. napirendi pont keretében javaslom, hogy fogadjuk el az önkéntes hulladékgyűjtő központ műszaki gazdasági mutatóit, megvalósíthatósági tanulmányát és költségvetését. Kérem tisztelettel a napirend elfogadását. Valakinek hozzászólások? Nincs. Ki van amellett, hogy átfogadjuk a napirendi pontokat? Ki van mellette? Tartózkodik valaki ellen? Az első. Az első napirendi pont keretében javaslom módosítani városunk költségvetését a következőképpen. A beruházási listáról 700 000 javaslok visszavenni a folyóköltségvetésbe, illetve 680 000 pontosan. 20 000 javaslok egy olyan pumpa megvásárlására fordítani, amely vízhálózat működtetéséhez elengedhetetlenül szükséges, és 680 000 a rákosi kanalizálás önrészét javaslom, hogy vegyük vissza, és a különböző kiadásokra a következőképpen javaslom elosztani. 26 000 kisebb értékű utcajavítások, 67 000 a Transztok RT szállítási díjainak kifizetése, 140 000 a Tega RT-vel kötött szerződésük teljesítésére, 30 000 a vízszolgáltató anyagi költségeire, 140 000 a vízszolgáltató villanyköltségeire, 100 000 a Gámózes Általános Iskola és a Cimbora napközi otthon villanyszámlájának, valamint fa tüzelés anyagának a kifizetésére, és 169 850 lej a polgármesteri hivatal különböző javak és szolgáltatások számlájának a kifizetésére. Kérem tisztelettel ennek a módosításnak az elfogadását, illetve a kórház esetében 282 600 lej javaslom befogni a kórház költségvetésébe, amelyet célirányosan a minisztériumtól a voucherek kifizetésére kaptak. Ugye az elmúlt esztendőben a kórházi szakszemélyzetnek nem volt ilyen voucherre, viszont megkapták, és ezért be kell fogadjuk a költségvetésünkbe, valamint a kiadási oldalon is, hogy akkor el lehessen használni, valamint 500 szponzorizálást a kórház számára. Kérem tisztelettel ennek a napirendi pontnak az elfogadását. Valakinek hozzáfűzni való? Nincs. Akkor ki van mellett, hogy elfogadjuk? Az egyes bizottság, szakbizottság. A bizottság meghallgat és elfogadásra javaslatot. Mellette mindenki van ellene, tartózkodik valaki? Nem. Kettős napirendi. A második napirendi pont keretében javaslom, hogy módosítsuk azt a 72-es határozatunkat, amelyet a tavaly fogadtunk el, és amely különböző sürgősségi segélyek kiutalásáról szólt. Ennek a keretrendszerét vázolta fel. A javaslat az 3 pontban állt. Az egyik
Az egyes meglévőkért 2-es pontja azt az esetet tárgyalja, amikor olyan azonosított személyt kell eltemetni, akinek nincsenek rokonai, és a temetésre kötelezhető személyek, például eltartási szerződés vagy a végrendelet kedvezményezettjei kis jövedelme miatt a város segítségére szorulnak. És ezt szeretnénk, hogyha kiegészítenénk azzal az esettel, hogy amikor nincs eltartási szerződés, vagy pedig nincsen végrendelet, illetve az ezeknek a végén álló személyek egyáltalán nem is azonosíthatóak, az összeg az marad, kérem tisztelettel ennek a kicsi bővítésnek az elfogadását. A második pontot, amely egy temetésre fordítható összeg és a sírhely megjelölésére fordítható összeg megnövelését javasoltam 6000 lejre, ezt visszavonom, az eddig jóváhagyott keretbe teljesen belefér, amiről végül is megállapodtunk. A harmadik pont esetében pedig, ami az 1-es melléklet 5-ös pontjánál áll előttünk, hogy 3000 le és segélyt szavaztunk meg már a tavaly arra az esetre, hogyha valaki időlegesen a megfelelő törvényes intézkedésig kiskorú gyereket fogad magához. És ezt a pontot szeretnénk kiegészíteni azzal, hogy ha a kiskorú gyerek mellett például idős vagy fogyatékos személyt időleges gondozásra befogad, addig, amíg az önkormányzat el tudja végezni mindazokat a procedurális lépéseket, amely egy intézetben, otthonban való elhelyezést jelent. Van egy konkrét ilyen helyzetünk is, az is szükséges ennek a pontocskának a megmódosítása, hogy ezt az idős demenciában szenvedő személyt, amíg el tudjuk helyezni megfelelő otthonban, a fennmaradó részre valaki kell gondozza, és annak valakinek a költségeit kell álljuk, hiszen nem tudunk azonosítani semmi olyan hozzátartozót, akinek kötelezettsége lenne ezt elvégezni. Úgyhogy a felvázoltak értelmében tisztelettel javaslom a 72-es tavalyi határozatunk elképpen való módosítását. 1-es komissziót kérünk. A bizottságunk tárgyalt és elfogadásra javasolja. Államszakbizottság. Államszakbizottság most tárgyalt és elfogadásra javasolja. Valakinek hozzászólás. Nincs külön maradt a járványú. Tartózkodunk valaki ellen. Köszönöm szépen. A harmadik napirendi pont keretében javaslom, hogy adjunk hozzáférési és használati jogot az Orange NIA részvénytársaságnak, hogy az inkubátorházunk, amely Bányász utca 11A szám alatt található és a város tulajdona, kéményére helyezzen el olyan jelerősítő antennákat, amely megoldja a városunkban elég problematikus Orange jel használatát. Ezt vérbeadjuk ezt a kéményt, amelynek a négyzetmétere 142,28 négyzetméter, ez a kémény területét és a falnak azt a részét is jelenti, ahol felszerelik az antennákat, és a előzetes megbeszélések értelmében ezt a szerződést kiegészítjük azzal, hogy ne biztosítson kizárólagossági jogot a kémény használatára, hogyha egy másik szolgáltató jön, és annak is szüksége van, ugye ilyen épületrészek azért ritkák a városban, akkor az is tudja elhelyezni a maga antennáit. A bérbeadás az inkubátorházban érvényes eddigi szabályzat szerint 2,5 euró per négyzetméter per hónapban plusz áfában szabja meg ezeknek a bér kötelezettségét, úgyhogy azért, hogy a városban minőségi Orange jelet tudjuk biztosítani, kérem tisztelettel meg az elfogadását. Bizottság. Bizottságról beszéltünk, hogy a elfogadásra javasoljuk, viszont lenne egy kérdésem, ami most is felmerült még egy. Tehát, hogyha még tegyük fel, jön a Vodafone is, és ő is ki akar ott bérelni, akkor ez kizárólagos bérlés lesz az Orange-nek, vagy akkor majd osztoznak a bérfizetéssel? Most mondtam, hogy az előterjesztett verzióhoz képest még ez beteszi. Még van egy kérdés, és ott még vannak valami antennák, akkor azokkal mi van? Azok az antennák azok a városban lévő kamerák, amelyek működnek, és nincsenek direkt hálózaton, azok oda sugároznak arra a kéményre. Tehát az a városnak a technikán lévő, meg a más kamerák oda sugároznak. És a wifi hálózat, ami van a falvakon, a Rákosi kultúrotthonban, a Köpeci kultúrotthonban, a technikai egyik ilyen magas antennán át, ide sugároznak a Centrudafácsernak a kéményire, arra az antennán. Az Orange felszerelésének az elhelyezését úgy kell megoldani, hogy ezeknek az ügyvédségeket adjon.
azok arra szolgálnak. De ők voltak fent, megnézték személyesen is, úgyhogy ők ezt figyelembe vették, hogy már van. Kérem tisztelt az elfogadását. Ki van mellett, hogy elfogadjuk? Tartózkodik, korrupunk ellen. Négyes napirendi. A 4-es napirendi pont keretében javaslom megmódosítani az önkormányzat által 64-es szám alatt elfogadott 2020-as tanács határozatot, amely kinevezte az önkormányzati képviselőket az iskolák vezető tanácsában. Változott az a miniszteri rendelet, amely többek között a vezetőtanácsok összetételét is szabályozza, és bizonyos módosításokkal oda jutott, hogy 3 képviselő helyett, amely volt eddig a Gálmózes általános iskolában, csak 2-t engedélyez, ezért a 3 képviselő számát le kell csökkentsük 2-re. Ebben a pillanatban a 64-es számú határozat által a Gálmózes általános iskolában Zsombori Csaba független képviselő, Kotec Attila az RMDSZ képviselő és Asztalos Attila az IMS képviselője volt benne. 2 módozat van erre, vagy szavazást írunk ki, vagy pedig megkérdezem itt a képviselőket, hogy van-e esetleg közöttük olyan, aki visszalépne, illetve ki az, aki kinyilvánítja azt az akaratát, hogy maradna benne, és akkor, hogyha mondjuk egy képviselő lép vissza, 2 marad, akkor ezt tudomásul veszi az önkormányzat, és ezt tudjuk elérni az iskolát. Akkor azt kérdezném, hogy a 3 képviselő között van-e olyan, aki visszalépne ebből a kinevezésből? Én visszalép. Zsombori Csaba tanácsos úr visszalép, akkor megkérdezem a 2 másik képviselőt, tehát Kotec Attilát, illetve Asztalos Attilát, hogy ők maradnának ebben a vezető tanácsban. Igen? Igen? Rendben, akkor kérem, hogy akkor az önkormányzat elképpen módosítsa, hogy tudomásul veszi Zsombori Csaba visszaléptét, Kotec Attila és Asztalos Attila megmaradását a vezetőtanácsban, és ezt kommunikáljuk az iskola vezetőtanácsa felé. Most a Gálmózes. Ez a Gálmózes. Ott 2 volt. Csak 2. Ezt akkor szavazni tudjuk. Igen. Igen, már tulajdonképpen titkos szavazat lenne, de akkor valami visszalépik, és marad a 2. Tehát, hogy tudomásul veszi az önkormányzat, hogy Zsombori Csaba visszalépi, Kotec Attila Asztalos Attila megmarad, és akkor tovább ők képviselik. Egyet értenek. 5-ös napirendi pont. Köszönjük szépen. Az 5-ös és egyben utolsó napirendi pont keretében pedig javaslom, hogy fogadjuk el az önkéntes hulladékgyűjtő központ műszaki-gazdasági mutatóit, megvalósíthatósági tanulmányát, valamint a költségvetését, amelyet a technika telepen szeretnénk felépíteni a reziliencia alap a környezetvédelmi ágából. Elkészült ez a tanulmány, amelynek a kivonatát itt megtalálják önök. A lényeg az, hogy a költségvetés ugyanazon az értéken van, amit leszerződtünk, tehát nem az az eset van, ami a többi reziliencia alapos energetikai felújításon volt, hogy a költségvetések azok magasabb értékre jöttek ki, és társfinanszírozást generáltak jelentős összegeket. A tervező biztosított arról, hogy a mai árak szerint ezt a beruházást ebből az összegből meg lehet valósítani. Zárójelben hozzáteszem, hogy a területnek a közművesítését, tehát a villanyáram elvezetését, a víz odavezetését, a szennyvíz és az esővíz elvezetését, ezt mi kell megoldjuk. Ez nem a projekt része, a projekten kívül, viszont ez minden egyes projektnél így van. Úgyhogy kérem tisztelettel ennek a határozatnak az elfogadását is. Egyes szakbizottság. Szakbizottság szállított és elfogadásra javasolja. 2 szakbizottság. 2 szakbizottságban is tárgyaltuk, elfogadásra javasoltuk. Egyetlen kérdés, hogy beláthatóan mikor indulna ez a projektnek a megvalósulása. Mivel a reziliencia keretéből van legkésőbb 2026. június 30-áig be kell fejeződjön, de a tervnél most már nem csak a megvalósíthatósági tanulmány, hanem a műszaki kiviteli terv és az engedélyezési terv is elkészült. Amennyiben a minisztérium ezekre a fázisokra rábólint, akkor gyakorlatilag ennek az évnek a folyamán a díszítet el lehet kezdeni, meg lehet oldani a téren, hogyha a kivitelező akar, akkor a tavasztól el lehet kezdeni a kivitelezést, és a kivitelezést néhány hónap. Második kérdése hozzászólásra. Nincs ki van mellett,
öltözködből, nem. Napirendi pontokat befejeztünk, egyebek. Köszönöm szépen. Az egyebeknél én egy dolgot szeretném megemlíteni, hogy a Vállalkozás Közművelődési Egyesület ezen a héten szervezte meg az őszi erdővidéki közművelődési napokat, ez a 29. kiadás. Ebből még hátra van a mai nap, a holnapi nap, a szombati és a vasárnapi nap. Tisztelettel ajánlom az önkormányzati képviselők figyelmébe ezeknek a rendezvényeknek a látogatását, együtt, hogy az önkormányzat is társszervező és társfinanszírozója ezeknek az eseményeknek. Köszönöm szépen! Tisztelt képviselőtársak, tisztelt jelenlétük! Ha már a múltkoriban a sajtóban is megjelent az ígéretem, szeretném felolvasni a Gyulafehérvári Adere Centrum kérésemre küldött válaszlevelét. Másolatokat is hoztam belőle, akit érdekel, olvassa el. Ugye elég kellemetlen volt a múltkor, hogy senki nem tudott róla, de létezik. Conform prevederilor ghidului solicitantului, în cadrul acestui apel de proiecte sunt finanțate doar cererile de finanțare care întrunesc toate condițiile de eligibilitate, care în urma evaluării tehnice și financiare au obținut un punctaj de minim 50 de puncte din totalul maxim posibil 100 de puncte. La nivel regional, pe această prioritate de investiții au fost depuse 28 de cereri de finanțare, din care un număr de 17 proiecte au fost contractate și sunt în curs de implementare, urmând a se finaliza la 31 decembrie 2023. Proiectul menționat de dumneavoastră este inclus în prezent în lista de rezerve aferentă acestui apel de proiect. Tehát a fentiekből kitűnik, hogy az előző mandátumban letett pályázat feledésbe merült. Viszont az aktuális polgármesterünknek 3 év alatt se volt ideje bizonylatokat küldeni, hogy minimum 50 pontot elérjük. De megértem, hiszen ez a pályázathoz nem kell 100 000 lejes tanulmányokat kifizetni. És ha valaki tanulmánymániás, attól nehéz számon kérni, hogy a meglévő projektekkel miért nem foglalkozik, melyekre már nem kell pénzt költeni. Sajnálattal vettem tudomásul, hogy senkinek se tűnik fel, hogy azért feszegettem az önrész nagyságát, mert abból kitűnik a sok tanulmány megrendelése, amelyekre, idézőjel, végső megoldásként lehet hitelt felvenni, vagy megrostálni a pályázatokat, esetleg visszabutítani azokat, és csak bizonyos elemeit megvalósítani. Zárójel bezárva. Számomra észszerűtlen, hogy minden pénzt tanulmányokra költsünk, amelyekből jelentős része már elvetésre vagy lebutításra van ítélve. Tisztelt képviselő kollégák, önöknek, nektek tényleg megfelel az, hogy minket kitüntettek bizalmukkal a barótiak, és megengedjük, hogy madárnak nézzen minket a városvezető. Tényleg azért vagyunk itt, hogy háttérbe, a kulisszák mögött megbeszéljük, hogy ez nem jó így, de itt a tanácsüléseken mindenki lesütött szemmel bólogasson arra, ami megengedhetetlen. Azt nevezzük egyetértésnek, hogy bólogatunk arra is, amivel nem értünk egyet. Ne a kávézókban, ne az utcai beszélgetések során, hanem itt mondjuk el, ahogy én is, hogy ez, ami van, nem jó. Mert ha mi itt nem mondjuk ki, akkor ki fogják mondani a szavazók jövő évben, és lesznek majd meglepetések. Így érzem. Szóval visszatérve az eredeti fonalhoz, a polgármesterünket nem érdekli, hogy nyerünk vagy vesztünk, egyet vagy akár az egészet, mert Barótváros mozgatható pénzét 3 éve költi a családbarát pályáztató cégek felé, ami azt jelenti magyarul, hogy minél több tanulmányt rendelhessen jó pénzért. Aztán az, hogy lesz-e hozadék a pénzelköltésnek vagy nem, az jelentéktelen számára. Ő úgy dobálózik a barótiak befizetett adópénzével, mint könnyű lány az alsó neműjével. Elköltöttük tanulmányokra, aztán nem lehet megvalósítani, akkor kidobjuk a kukába, vagy lebutítjuk. Tisztelettel kérek mindenkit, hogy tudatosítsa magából. Itt az adófizetőink pénzéről beszél a polgármester. Tényleg ezt akarjuk? Tényleg a szűkös kereteinkből is azt akarjuk, hogy dobáljuk ki az ablakon 100 000-eket vagy milliókat, hogy majd aztán vagy lesz belőle valami, vagy nem. Csak kérdezem. Ha már személyeskedésről esett szó, ugye az utóbbi időben azért a nevem mindenütt jelenik meg, és elég
elég negatívan. Nem értem, hogy mi köze van a polgármesternek az én tengeri nyaralásaimhoz. Én a tengerre saját pénzemen megyek, saját autómmal, míg a polgármester még Kisbacomba is a város kocsijával és a városlakók pénzéből utazik. Az utóbbi 3 évben vissza kell nézni, hogy mit valósítottunk meg. Mi egy-egy gödröt bétömtük, mikor? Akkor, amikor a Facebookon megjelent, és akkor hamar bétömtük. Egy utcára gédelt eleresztettük még. Azért a Facebookra feltették, hogy néz ki, és hamar keresztül kell nyomni. Oda kerültünk, hogy a Facebook vezeti Barótot. Az, hogy pályázatok mennyi idő alatt érnek be, ott lehet mesélni. 4 év, 5 év, 10 év, mit tudom én, mikor érik be. Gyakorlatba véve, vegyük a Vargyasi önkormányzatot, megpályázta, ugye, a buldóeszkavátort, 1 év alatt üzembe is helyezte. Nekik nem kell 3-4 év, amit megpályáznak. Jó, milyen kicsi dolgokkal nem foglalkozunk, mi nagy pénzeket költünk, nagy dologért. Ugyancsak a Facebookon olvasom a tegnap előtt, idézőjel, Barótnak nincs mit ünnepelni. Valamikor régen volt, de most nincs. Lehet ünnepelni a munkanélküliség napját, Poros Barót napját, használhatatlan víz napját, és még sorolhatnám. Sajnos, idézőjel bezár. Szintén a Facebookon megjelent egy olyan nevem megint megjelent lejáratási akciónak nézem, amikor ugye megjelent, hogy hát a 30-valahány százalék több, mint a 60-valahány százalék, és tulajdonképpen mi fogjuk meg a szánkot, mert a második helyes, a harmadik helyes, a negyedik és az 5. a vesztes. Nem. Tisztelt képviselőtársaim! A Barótváros és hozzatartozó falvak lakói a vesztesek a múltkori választási kampányban. Nem a második helyette. Tovább, igen, 2 évig voltam alpolgármester, de az már nem érdekelte a polgármestert, hogy miért csak 2 évig a 4-ből. Mit tehet egy alpolgármester, ha a polgármester nem ad semmilyen hatáskört az alpolgármesterének? Semmit. Ezért mondtam le, hogy ezzel ne tudjanak támadni, de úgy látom, hogy most visszamegyünk, ha kell, akár 20 évig is, ha negatívan tüntethet fel. Én inkább nem szólok arról, hogy a polgármester miért kellett lemondjon ilyen falván a nem alpolgármesteri, hanem polgármesteri tisztségéről. Azért nem szólok erről, mert ezt mindenki tudja. És bizonyára a polgármester úgy gondolta, hogy ha egy falut nem tud elvezetni, akkor majd egy város vezetésére alkalmas lesz. Én tanácsosként nem tudok egyetérteni azzal, ami zajlik itt most Baróton. Akkor sem tudok egyetérteni, ha egyeseket sikerült elszédíteni a polgármesternek a nagy populista dumáival. Akik régebről ismerik a polgármestert, mind tudják, hogy a dumákban igen jártas, de a tettek mezején, amikor valóban időszerű a cselekedet is, ott már általában elbukik. Nekünk pedig nem nagy mesemondókra, hanem cselekvő emberekre, vezetőkre lenne szükségünk, mert amúgy is óriási lemaradást kellene behoznunk a környező településeinkhez képest. Bevallom, hogy én személyesen nem örvendek ennek a nagy egyetértésnek, mert tudom, igen nagy százalék csak színlelt, vagy kötelező egyetértés az, amit itt tapasztalunk. Mindnyájan tudjuk, hogy egy egészséges fék, egy egészséges ellenzék hiánya segítette elő az aktuális diktatúrát. Mert az, ami ma Baróton folyik, az enyém kifejezve és önkényuralom pályán halad. Sajnálom, hogy miután véget ér a huszáriáda, mert biztos vagyok benne, hogy véget fog érni, Barótnak nem marad más, csak egy, idézőjel, autó mögé kötözött konzerves doboz, bezárva, és a régi nagy mesemondások emléke, amiből nem lett semmi. Csak azt nem értem, hogy miért nem akarunk mi feltétlenül beállni azok sorába, akiknek már rég elegük lett ebből a polgármesterből. Csak azt nem értem, hogy miért kell mi mindig a legutolsók között felébredjünk, hogy annak, aki már sok területen és sok helyen lejáratta magát, mi még mindig bólogassunk. Miért nem tudunk összefogni, és miért nem tudjuk kimondani közösen, ha eddig és ne tovább? Meddig hagyjuk, meddig bólogatunk arra, amiről tudjuk, hogy nem jó, de félünk felállni, és azt mondani, hogy polgármester, játszadozz a saját pénzeddel, de ne a barótiak kinkeservesen megkeresett pénzük adóival. Akkor lesz Baróton változás, amikor a városvezetés megérti, hogy szolga, és nem úr.
Akkor lesz Baróton változás, amikor a polgármester hivatal a vezetőjével az élen megérti, hogy egy olyan intézményt vezet, amelynek sok ezer tulajdonosa van, és nem az ő Kft-je. Amikor felfogja a polgármester és a hivatal minden dolgozója, hogy ők egy olyan intézménybe szolgálnak, amelyiknek a baróti adófizető emberek tulajdonosai. Ehhez a felismeréshez kívánok sok-sok áldást és bölcsességet a tisztelt önkormányzati testület minden tagjának. Köszönöm. Milyen pályázatról van szó? Az nem hangzott el. Na itt van, kitettem a válaszlevelet, amit letettek. De a beruházást nem említették. Miről van szó pontosan? Lent a víztisztító állomásnak a modernizálásáról van szó. Amire többször is küldtek kiegészítő javaslatot, módosításokról, ott le van minden. Tehát én nem, azért kértem le, mert én se tudtam, csak azt, hogy van egy ilyen, és hogy mások megnyerték, akik minimum a dosszár összeállításánál az 50 pontot elérték. Ennyit tudok. Ezért kértem le, hogy bizonyosodjak meg, igen vagy nem igen. Még egyszer tessék szívesen ismételni, hogy milyen projektről van szó? Ott a közön kezében van. Szeretném hallani. Melyik projektről van szó? A víztisztító állomás modernizálás. Tehát, hogyha ön ezt megírta és megkapta, akkor tudja, elolvasta, hogy mit ír ebben? Elolvasta. A következő projektről van szó. Îmbunătățirea infrastructurii ambulatoriu în orașul Bacău. Hogyha ez magyarul víztisztító állomást jelent, akkor nagyon sürgősen vegye elő a román-magyar szótárt, mert hogy ez a kórház ambuláns járóbetegrendelő projektjéről szól. Arra vonatkozik. Semmiféle víztisztító állomások projektet az önkormányzat nem tett le, sem az elmúlt 3 évben, sem az előtti években, az előző mandátum alatt a regionális operatív programban. Itt írja a második sorban, és hogyha ön elolvasta volna, akkor tudná, miről van szó. Ez a kórház járóbeteg rendelőre vonatkozik. Valaki előtt van-e, nézze meg felül a második sort, mit ír. A polgármester úr, milyen projektet ír? De most nem mindegy, hogy milyen projektről van szó, arról van szó, hogy nem volt Barótváros képes 50 pontra letenni a dokumentációt. A régi önkormányzat letette, most megint a kiskaput kapjuk, hogyha nem így, nem úgy, stb. Egy dolog biztos, le volt téve egy pályázat, amihez nem kellett önrész, és azt mi elbuktuk. A 20 nem nevetségességet lehet fokozni. Jó, hát itt mindenki nevetségesebb. Tehát ön a múlt gyűlésen is, és most is a baróti víztisztítóról beszél. Még egyszer ismétlem. A baróti víztisztítóval kapcsolatos semmilyen pályázatot nem tette az önkormányzat, sem ebben, sem a korábbi mandátumokban, a regionális operatív programban. És az, amit ő most szétosztott a tisztelt kollégáknak, a baróti járóbetegrendelőre vonatkozik. És akkor az már minket nem érdekel? Nem. Tehát a baróti járóbetegrendelőnek a története a következő. Volt egy kiírás 2018-ban, amely december 22-én ért véget. A baróti önkormányzat letette az utolsó nap, utolsó délután ezt a pályázatot. A pályázatok kiírása úgy történik, hogy megszabnak egy keretösszeget, mondjuk 100 000-re, vagy 100 millióra. És megszabnak egy olyan százalékot, amely meghatározza, hogy mennyi százalékkal lehet meghaladni, amíg még beveszik a pályázatot, mert mindig számítanak arra, hogy a pályázatok költségvetésében vagy a licitek során bizonyos spórlások keletkeznek, vagy pedig tudnak még hozzárendelni különböző más forrásokat. A baróti önkormányzat ezt a pályázatot az utolsónak tette le. Tehát itt, ahol leírja pontosan, hogy hány volt letéve, 28 kérés, a 28. volt letéve. Tehát ön a múltkor, amikor beszélt a víztisztítóról, akkor csak felhúztam a vállamat, hogy ilyen nincs. Hogyha elmondta volna, tehát most tudta meg tőlem, hogy a járóbeteg rendelőről van szó, akkor hoztam volna az egész dokumentációt, hiszen ezt leleveleztük mi.
Tehát utolsóan tették le a pályázatot, a kiírt összeg 265%-ánál állott az egész. És ezért finanszíroztak belőle 17-et, ahogy leírják a válaszba, és a többi 8-at nem, mert nem volt pénz rá. Nem arról van szó, hogy bárki bármilyen igazoló iratot be kellett volna küldjön. Tehát öntisztelt Uram teljesen mellé lőtt. Északot célozta és délt lőtte meg. 180 fokkal lőtt mellé, mert hogy nem ért hozzá, nem tudja, hogy egyszerűen miről beszél. Beszél a víztisztítóról, és szó van a járóbeteg rendelőről. Az egész diskurzus, amit felolvasott, az körülbelül ilyen komolyság. És ennél több szó egyáltalán nem is értem. Lényeg az, hogy a polgármester ért hozzá, akkor látszik az idáigi eredményekből, ami történt, valós hozzatartozás. Én csak azt akartam rámutatni, hogy azzal nem foglalkozunk, mindegy, hogy milyen projekt, azzal nem foglalkozunk, amire nem kell, mit tudom én, ahogy elmondtam, 100 000-es önrészeket kifizetni. Az már a régi polgár, a régi tanács tette, akkor már nem is érdekel minket. Tehát én tudom, hogy mindig mindent ki lehet magyarázni, de effektív életbe fel kell mutatni ennél egy kicsit többet. Nekem ez a véleményem. Jó, köszönjük. Valakinek másnak hozzászólások, vagy más probléma? Itt van. Beszélgettem pár vállalkozóval. Az a kérdésük, hogy ugye most ki volt közölve, megkapták a cégvezetők, hogy reklámtáblákra kell fizetni. Azon a kérdésem, hogy ez hogy működik? Tehát, hogyha több van kitéve, vagy hogyha ami ki van téve mondjuk az épülete, vagy az irodája elé, mert ugye a törvény az kötelezi a vállalkozókat, hogy ki legyen téve a tábla, hogy milyen céget keres az ember, tehát hogy milyen cég van ott. Tehát, hogy az a kérdésem, hogy azt is ki kell fizetni, amire a törvény kötelez négyzetméterét, vagy csak az, ami pluszban az utcán vagy közterületen van feltéve. Ez egyik kérdés, másik, hogyha például magánterületen, magánépületen van ez a cégtábla, mondjuk reklámtábla, ezért kell fizetni, és hogyha nem reklámtábla, hanem mondjuk hirdetés, vagy mondjuk árulunk egy ingatlant, arra is kell fizetni? Ez a kérdés. Elmondom, ugye a számvevőszék minket ellenőriz 2 évente, és akkor különböző tematikában felhívja a figyelmet, hogy miben lát ő elmaradásokat. Az elmúlt években volt ilyen, amikor felhívta, hogy a lakásdíjak aktualizálása bizonyos hiányosságban szenved, ezeket megtettük. A különböző adó- és illetékbehajtási módokat ismertették, és azokat akkor szintén foganatosítottuk, vízdíj elmaradás, tehát ezekről a korábbi gyűléseken is beszámoltam, hogy végrehajtások, számlaletiltások, perek sokaságát kezdeményeztük, azokkal szemben, akik valamivel tartoznak a költségvetésnek. Az egyik ilyen figyelemfelhívás az volt, hogy a reklámtáblákkal foglalkoztunk el. És hát a törvény azt írja, hogy amikor egy vállalkozás egy reklámtáblát helyez el, akár a saját székhelyen, akár bárhol, akkor azután kell fizessen egy bizonyos illetéket. Ez az illeték egyáltalán nem nagy. Tehát ott, ahol a székhelye van 32 per négyzetméter, tehát 100 centi x 100 centi, hogyha pedig máshol van, és az teljesen mindegy, hogy közterület vagy pedig magánterület, tehát hogyha máshol van bármi, amivel reklámozza az ő gazdasági tevékenységét, és ebbe beletartozik, hogyha eladó ingatlan van, vagy egyáltalán, hogyha más cég termékét is forgalmazza, tehát X Kft. Kiteszi, hogy Y Kft. Termékét forgalmazza, ezek is annak minősülnek, és ott 23 per négyzetméter az ára. Ezeket feltérképeztettük a megfelelő pénzügyi iroda megfelelő munkatársát. Megkértem, járja le mind a 6 települést, lejártam mind a 6 települést, lefotózott minden egyes reklámtáblát, jött, kinyomtatták, és beazonosítottam azokat a cégeket, akiknek ez reklámot, hirdetés jelent, körlevelet küldtünk be, amiben mindössze annyi állott, hogy kérjük, hogy 15 napon belül jöjjenek be, tisztázzuk ezt a helyzetet és jelentsék be. Ez meg is kezdett történni, tehát még folyamatosan küldjük ki ezeket, hiszen jóval több mint 100 cégnek kell kiküldjük. Jönnek be egymás után, és ezeket az összegeket ki is fizetik. Bejelentik, hogy folyóév január 1-től van a reklámtábla, beterheli az illetékes munkatárs, és akkor ki is lehet számlázni. Nem nagy összegekről van szó, tehát gyakorlatilag ilyen pár 10 lehet, ritkán haladja meg a 100 lehet, az már nagy reklámtábla kell legyen, amely meghaladja, az átlag baróti vállalkozónál jóval 100 lehet alatt marad az évi illeték ebből szemben.
Hogyha még részletesebben szeretnék, akkor nagyon szívesen megkérem József kollégát, mert ő foglalkozik vele, és ő nagyon-nagyon alaposan utána nézett ennek a dolgoknak, de ez a fő lényeg, hogy 32 per négyzetméter a székhelyen, 23 per négyzetméter bárhol máshol, és hogyha vannak különböző vállalkozók, akkor összeadják, látják, hogy tényleg igazából ez nem az a sarokkő, amivel a városi költségvetést megbillentjük, de nem is az, amin egy vállalkozásnak a jövedelmezősége múlik, viszont rendbe tesszük ezt a dolgot, és utána éveken keresztül tudunk menni ezekkel a tételekkel. Csak érdekes, hogy a törvény kötelezne akkor, nem a pénzről van most szó, csak hogy egy kicsit olyan igazságtalanságnak tűnt, így mondom, többen jelezték, egy kicsit olyan fura, hogy kötelez a törvény, hogy ki kell tenni a cégtábládat, mert kell, logikus. Végül meg is taxal ugyanaz a szerv, amelyik esetleg kéri. Tehát egy kicsit érdekes. Köteles, hogy legyen személyim, de ahhoz, hogy legyen személyim, be kell fizessek 7 lány. Köteles, de én kell kifizessem az állat. És akkor a reklámtáblát? Köteles, hogy legyen az autó beiratva, de én kell vegyem a számtáblát. Igen, most nem akarok reklámot csinálni egy cégnek se, de mondjuk egy ingatlan ügynökség, hogyha felteszi, hogy eladó, de van zárja ez a négyzetméter ingatlan, arra ki kell fizesse. Hát az ügynökség. Azt van az ügynökségnek kifizesse. Aki hirdet, igen. Tehát például egy cég hirdet mondjuk egy autóalkatrészt, egy nem tudom milyen cégtől. Nem az a gyártó kell fizesse a reklámot, hanem aki eladja a készterméket. Megveszi a terméket, eladja, tehát a gazdasági tevékenységnek ez a része, ez nála valósul meg. És időszakosan is lehet, tehát hogyha például jön valaki és azt mondja, hogy én el szeretnék helyezni egy hónapra egy ekkora reklámtáblát valahol, akkor csak egy hónapra nyilatkozik, a formularisztika is így van megállapítva, egy hónapra kifizet, utána leveszi és kész. Hogyha pedig állandó jelleggel szeretné, akkor nem determinált jelleggel, viszont amikor eltávolította a táblát, vagy nem akarod reklámozni többet, vagy más reklámoz, vagy abba hagyja a tevékenységét, kijelenti, és akkor ki van véve adózás alól, illetve fizetés alól. Tehát még egyszer arra szeretném felhívni a figyelmet, hogy ez tematikus kérdés, tehát minden egyes vállalkozásra, mind a 6 településre vonatkozik, nehogy valaki azt gondolja, hogy pont X-el, Y-nal vagy Z-vel szeretnénk ezt a kérdést megoldani, és a többivel nem. Mondom, hogy 100-nál jóval több fejlesztőt. Más valaki dolgozni? Nekem egy olyan kérdésem, hogy hallottuk a költségvetés, elveszik rá a kapitalizálástól a pénzt, tehát azt gondoltuk, hogy nem lesz ár idén megoldani, de viszont az úttal akkor, tehát mikor lesz neki fogva az útjavításnak, nem javításnak, az aszfaltozásnak fogva. Igen. Az idén az reméljük, hogy csak megtörténik. Igen, rögtön mondom is. Tehát ugye a Salini programból 987 000-et nyertünk a Rákosi szennyvízre. Viszont amikor a tervezővel ezt rávetítettük, akkor kiderült, hogy még a főutca felére elég körülbelül. És ezért a becslések szerint azt a bizonyos 700 000 lehet azért tettük hozzá a költségvetésünkből, hogy a főutca alatt a gerincvezetéket tudjuk lefektetni. A probléma az volt, hogy mikor betették, hogy kell a műemlékvédelemtől is engedélyt kapjunk rá, ami önmagában sok hónapot vett fel, mi gyakorlatilag belőttük, hogy február-márciusra kész kell legyen az építési engedélyünk. De ez úgy megtolta az egészet, mert 34 kilométerről kellett régészeti tanulmányt készítessük, ebbe benne van Rákos, Baróni, Baszfalcs, Boros is, de egyben szerződtük le, mert külön még drágább lett volna és még bonyolultabb, hogy az egészet eltolta időben, és nem tudtuk megszerezni az építési engedélyt. Viszont az aszfaltozási munkálatok a peredelé keretében le vannak szerződve év végéig, van pénz a munkálatra, és ezért amikor láttuk június tájban, hogy nem tudjuk fizikailag becsúsztatni az aszfaltozási munkálatok elé ennek a megvalósítását, akkor felkértük azt a tervezőt, aki elvégezte a tervezést, hogy nézze át, hogy valamilyen módosulások voltak-e az úttesten, amit el kell végezni még a 2-es keretében, elkészítette az új expertízist, a tervmódosítást, ez a Romano Disposizione de Chantier, megadta a cég az ajánlatot, a mai nap írjuk alá a szerződés módosítást, amivel ezeket a műszaki dolgokat még bevesszük, és jövő héttől neki lehet fogni a munkálatoknak, hogy legyen meg az idén, fejezzük be és tudjuk elszámolni a Fejlesztési Minisztériumnak az utat teljesen részében. Ami a Salini programos 987 000-et illeti, az pedig
azon a szakaszon nem tudjuk megoldani, mondom az idő rácsúszás miatt, de megvan a lehetőség, hogy egy másik szakaszon oldjuk meg. Én amit javaslok az, hogy akkor a szennyvíztisztítótól lefele, ameddig üti az a bizonyos szűkelyhely, addig készítessük el, az benne lesz, és akkor amikor lesz, amit hozzá csatlakozni, akkor ennyivel kevesebbet kell megoldani. Ezt azért mondom, mert ez a Szalini program, ez a pénz ez megvan, és most már oda jutottunk az engedélyezéssel is, hogy következő 2 hét alatt meg lesz az építési engedély, nem csak erre, hanem mind a 3 Szalini programos projektünkre. De az utasmunkálatok készen lesz. Jövő héten fogunk. Most valaki? Én csak annyit szeretnék mondani, hogy a költségvetés módosításról vele van foglalva egy kisebb értékű utcajavításra félretett pénz, hogy az Agora előtt ismét 2 üdő keletkezett, arra is, hogy az aszfaltozással együtt akkor ezt csinálják meg a Kossuth utcával, a központi részen, ott az OTP előtt följelölt állítanálatokban felfedezőtől, hogyha félre akar állni, hogy oda is kell egy kis összeggel még odaállni és megcsinálni. Úgy értettem, hogy ez idén nem lesz feltúlva sem a Szabadságút, sem az alsó Kossuth, tehát ott azért kell akkor egy kicsit foglalkozni, mint a szobor szintén, tehát ezt szerettem mondani. Igen, hát az igazán úr érzékeny pontra tapintott, tehát pontosan azért nem foglalkoztunk ezekkel, mert hogy az alsó Kossuth utca és a Szabadságút teljes egészében várjuk most már, hogyha azt mondom, hogy tavaly március 15-e volt az régi, de az idén július 6-a óta várjuk, hogy jöjjenek ide a 131-es úttal, hiszen több alkalommal, tehát konkrétan az elmúlt 2 évben 3 alkalommal jelentek meg a megyei tanács, illetve a kivitelező cég alkalmazottak, képviselői, és megbeszéltük, hogy pontosan melyik naptári napon fognak nekem munkálatot. Na most ez nem történt meg, most 2023. október 5-ét írjuk. Az idén azért nem kátyúztunk, mert hogy a többi utakon a gödrök igazából nincsenek. Tehát például a Bodosi úton a tavalyi betömések megvannak. A többi utcán is megvan, ezek a gödrök azért keletkeztek, amikor volt június 25-én az a nagy víz, ami bezúdult a Szabadság utca és a Rózsák útja felől, azt szedte fel az aszfaltot, addig nem voltak ezek a gödrök, és az OTP előtt is az mosta ki. Na most a terület teljes egészében a megyei tanács tulajdona. Mi meg fogjuk kérni, fel fogjuk szólítani levélben, hogyha a 131-es munkálatai kezdődnek el, akkor ezeket a karbantartásokat végezz el, mert valóban, ami ezeken a szakaszokon van, és konkrétan kiemelem a polgármesteri hivatal előtti parkolót, a bányairoda előtti parkolót, és ezt a pár gödröt, és itt a fényesítés előtt, az már lassan a forgalmat veszélyezteti. Mi nem küldhetünk rá, szeretném elmondani. Nem küldhetünk rá, a megyei tanács telekönyvi tulajdona át van adva maga a beruházás helyszíne, a beruházónak még 2020. szeptemberében át volt adva, tehát mi, mint önkormányzat nem fordíthatunk rá a pénzt. Most valami? Akkor nekem volna, én az estában kérdeztem a ülésen, hogy valami megnyugtató azt a Köpáciátnak a vízzel kapcsolatosan és a utcai világítással kapcsolatosan, hogy azok, akik nézik élőben a tanácsülést, hogy hallják, hogy mi a problémák. Miklósfalun is ugyanez csatlakozik. Miklósfalun is. A Villáról már beszéltünk egyszer, és azóta elkezdtük a recepciót. Tehát elmondtam, hogy sem kifizetve, sem átvéve nincs, de az átvétel folyamatát elindítottuk. A jelenlévők közül az alpolgármester úr tagja ennek az átvételi bizottságnak, amikor kijött a tervező, a kivitelező, az állami felügyelőségnek a mérnöke, a műszaki ellenőr, a úgynevezett dirigente chantier, ezek mind villanyszakos mérnökök, és ők azt állapították meg akkor, hogy az elektrika által biztosított áram feszültség ingadozása, amely ezeket az érzékeny reléket érinti, és amilyen sávra voltak kalibrálva, abból a sávból kileng a feszültség, és azért a relé lekapcsol. Konkrétan, hogy amire be voltak programozva vagy állítva, nem biztos, hogy a legfelelőbb kifejezést használom én,
abból a sávból kilóg. Tehát az emberek este lefeküsznek, leoltják a villanyt, kikapcsolják a tévét, számítógépet, a fogyasztás lecsökken, a feszültség megnő, és ez a relék ki. Most amikor volt egy ilyen probléma ezelőtt, hát egy pár héttel, most már nem emlékszem meg idővel, akkor ezeknek a reléknek manuálisan utána állítottak. Jó is volt körülbelül 2 hétig. Most megint eltelt 2 hét, ugyanaz a probléma előjön. A recepció alkalmával azt mondták el a kivitelező szakember, és a többiek is egyetértettek, hogy valamilyen mérőműszereket szerelnek fel a gyújtási pontoknál, amely a feszültség ingadozást követi adott időn keresztül, abból készítenek egy jelentést, azt benyújtják az elektrikának, mert hogy azt mondták, hogy az elektrikánál van a probléma, kell stabilizálja a feszültséget. Mondom, nem biztos, hogy én a legmegfelelőbb kifejezésekkel éltem most, de a lényege ez volt. Ezek készülnek, ha jól tudom, akkor holnap kellene jöjjenek a mérések, vagy a mérések egy részével. Mondom, a recepciót akkor fejezzük be, mikor rendben van, de ők azt mondják, hogy az ő műszereikkel felhasználva megcsinálták a munkát, a bejövő, vagy az áramfeszültség ingadozásában probléma. Továbbra is kértem, hogy most ingadozás ide vagy oda, akkor ha lehetett egyszer már állítani a reléken, akkor állítsanak még a reléken, most ezt kell megnézni, de gyakorlatilag azért furcsa a helyzet, mert van egy úgynevezett nagy okosrendszer felszerelve, aminek az okosságát le kell butítani, és kézzel kell köckölni a tárgyítást. Ami a vizet illeti Köpecen, amikor még működött a bányairoda, és volt az a 8 tömbház 32 lakással, annak a víz szolgáltatásának a céljára volt egy körülbelül 2,5 méter széles, 8 méter mély, betonozott út a főút mellett balról megyünk a faluba, fúrva. Ezzel a úttal ilyen típusú probléma, hogy a vízszint lecsökkenjen, ennyire még nem volt. A szívókosár 1,30 méter körül volt elhelyezve eddig, és nem volt probléma, a víz eddig emiatt soha nem szakadt meg, hogy legyen szolgálat. A vízfogyasztás megnőtt, mert közben a faluból is rácsatlakoztak, összesen 63 háztartás van rácsatlakozva, ugye mondtuk korábban, hogy a 32 tömbház és az iroda használatára volt tervezve. A másik, hogy szárazság van. A szárazság nem csak azt jelenti, hogy apad a víz, hanem az is, hogy több vizet használunk. Tehát, hogyha valaki megszállja a helyvadozó virágot, gyümölcsöt, zöldséget, öntöz, akkor egyre kevesebb víz van. A harmadik pedig, hogy nagyon kevés víz lett. A meteorológiai szolgálat, pont itt is van nálam, mert hoztam, hogy a piszkozatot a hátára írom. A meteorológiai szolgálat hivatalos jelentése szerint itt a gyűlésvezető elnök úrnak mutatom, 2023. szeptemberében egész hónapban 10,34 liter víz esett. Most hasonlítsuk össze, hogy csak június 25-én azzal az özönvízszerű esővel, szintén a szolgálat adatai szerint 54 perc alatt 59 liter víz esett le, tehát kevesebb, mint egy óra alatt. Annyi leesett, mint szeptember hónap szorozva 5-tel. De szeptemberben nem lett eső, és ezért az altalajvíz, amely gyakorlatilag az Old árterületén lévő kavicságyban jelen van, mindenütt jelen van, tehát Rákostól, Köpeci, stb., az lesüllyedt erre a szintre. Amit tudtunk tenni első fokozatban, hogy leeresztettük a szívókosarat 60 centire, amely vízben van, hétfő óta így van, és onnan szív is vizet, plusz viszünk a saját ciszternás tűzoltóautónkkal, megbeszélésünk szerint, tehát katasztrófavédelmi bizottságot összehívtuk, naponta 3 autóval. Na most, hogy viselkedik ez a 60 centre, egy szívókosár, 1-2 nap alatt nem lehet megállapítani, de úgy gondoljuk, hogy egy hét alatt már le tudunk vonni egy bizonyos következtetés belőle. Azért időzítettük, hogy 3 ciszternával viszünk, mert ez körülbelül 11 köbméter, és a saját adataink szerint a kiszámlázott napi mennyiség az 10 köbméter körül alakult az elmúlt hónapokban a 63 háztartásnál. A megoldás az, hogyha lesz egy esős idő, és az egész, tehát nem ez a kút, hanem az egész erdővidéki medencének azon a részén lévő kavicságréteg újra feltelik vízzel. De ez nem egy lokális probléma, hanem az Oldfőtől, ahonnan ered az Old, és lejön eddig, és az összes mellékágak, patakok, kisebb-nagyobb folyók és a balcaságok, akik belefolynak. Tehát gyakorlatilag ez az egész Kárpát-kanyar problémája
mindenütt esős idő kell legyen, hogy a helyi források, a helyi vízforrások nagyobbak legyenek, jobban táplálják az oltot és azáltal a kavicsát. Viszont ezt nem tudjuk, hogy mikor következik be. A közelebbi megoldás pedig az, hogy egy kutásó céget kell szerezzünk, akivel megpróbáljuk megmélyíteni a kutat. Amelynek akkor van értelme, hogyha azt találjuk a kút fenekén, azt találják az emberek, hogy további kavicságy van. Tehát ha van még kavics lefele, akkor abban érdemes bővíteni, mert ha kavics van, akkor abban biztos, hogy víz van. De hogyha a kút fenekén agyak vagy palaréteg van, akkor nem érdemes, mert abban már nincsen víz. Ez a következő héten meg fog történni. Addig úgy néz ki, hétfőn megszűnt a probléma, azóta van víz, addig úgy néz ki, hogy ez a napi 3 ciszterna vízzel és a 60 cm-re letett szívókosárral ezt a helyzetet fel lehet tartani. Valakinek még valami? Ha nincs, akkor köszönöm a jelenlétet, és ezennel a mai tanácsi képezavart. Szeretettel köszönöm én is, kellemes délután!